Vas Albert novella részlet. A viharról, ami időnként jön és elmegy. Figyelted, hogy kezdődik? Egyszerre egészen csöndes lesz minden, mintha a világ visszafojtaná a lélegzetét. Addig is csönd volt, de csak most veszed észre magát, a csendet. Pillája sem rendtűr a fáknak. Mozdulatlan a hegy és a völgy. A levegő megáll fölötted, mintha ásítana. Aztán egy pillangó repül át a rét fölött, sietve repül, szinte cifrázza a repülést. Csapong, minden mozdulatán érzed, hogy siet. Siet. Mintha egyszerre zsúfoltan akarnám még kiélvezni azt, hogy szállani tud, és hogy színesen tarkák a szárnyai. A fák is őt nézik valamennyien. A füvek, a bokrok, a virágok. Egy kis levél valahol az egyik bükkfa tetején odahajlik a társához, és súg neki valamit. Egymásnak adják a hírt. És egyszerre minden levél susogni kezd. Borzongva, titokzatosan, mintha sötét babonáról tudnának. Mozdulnak a fűszálak is, minden virág ijetten felfigyel. Egy vércse sikoltva bevágódik a fák közé. Akkor már az ég alján ott láthatod a gomolygó felhőket is, ahogy feketén és iszonyú gyorsan közelítenek. Valahol a szálasban fölnyög egy fa, babonás recsenések támadnak, és fent a hegyen meghallod a fenyvest zúgni. Villámszagot érzel a szélben, ahogy orrodba csapódik. Reszketve meghajtja karcsú nyakát a kék harangvirág. Lenn az erdő alatt lélek szakadva futni kezd a patak, és rázza borzolt hajjal eszeveszetten a vészkolombot. Az ég kékje a magasban menekül, és haragos felhők szállnak a világra. Fényüket vesztik a színek, mordás sötétedik minden, és akkor megjön a szél, az igazi. Földig hajolnak előtte a hajlékony derekú fák. A büszkék ropognak, a halál hidege végig csúszik törzseken, virágokon, fűszálakon. Orrodban érzed, véredik hatol, már csattog a zápor. Dördülve meghasad a fellegeknek szája, és kékköves lángok csapódnak az erdő testébe. Virágok, földek halálra váltan lapulnak a földhöz. A föld remeg. Ordító szörnyek nyargalnak láthatatlan pokol lovakon, patkójuk nyomán szikrát fognak a felhők. Zúgnak, ropognak a fák, recsegve hasadnak a törzsek. Sikoltó bokrok kapaszkodnak 10 körmükkel a földbe. Gyökerek pattannak, nyög, jajgat, sikolt, átkozódik a világ. Haldokló testek vonaglanak a földön. Azt hiszed, ez a végítélet napja. Aztán egyszerre vége van. Csönd. A felhők megszürkülnek. Zsákmány után kujtorgó szélsuhancok csatangolják apjuk nyomát a völgyeken végig. Nyögés, sóhajtás hallatszik mindenütt. S már az eső esik. Mintha valahol fönt angyalok siratnák a megcsúfolt világot. Láttad a vihart?
olyan éppen, mint a háború. Vihar van, háború van, gonosz feszültségek, mérges kisugárzások, ördöngös szándékok babonája hozza, de az ember megáll benne, ha ember. S vihar után, ha már az eső is elállt, az erdő nem nyög, és nem sóhajtozik többé, frissebb a levegő, tisztább a lomb, zöldebb a fű. A föld puhább, a virágok színesebbek. Kisüt a nap is, és valahonnét a pillangók újra előkerülnek. Az ember eltemeti halottjait, és sírjuk fölé keresztet ásol jelnek, hogy van valami, ami több, mint az élet. Aztán kijavítja házát, bekeríti kertjét, és ekevasát mélyen belenyomja a felpuhult földbe. Illatos a föld olyankor, s jó gabonatere. Vetéskor már búg a vadgalamb is, és aratásra kirepíti fiait.